Az élet oly mulandó. De mi mulandó még? Hanem az élet. A bölcsesség az évek tapasztalatával jön, de néha túl későn. A csend aranyat ér. Kivéve akkor, amikor válaszra van szükséged. A változás az egyetlen állandó, de az emberek még mindig félnek tőle. A jövő mindig oly bizonytalan. Na ez volt? Csak egy reklám, nem kell túl gondolni. Ne gondolj túl! Gyere filmet készíteni minden kedden délután!